Dula Mandula! Viszem a Katát munkába. Igen. Örülsz? Megválasztották kivi ellenőrzőnek. Minőségellenőr. Ellenőrzőnek. Minőségellenőrnek. Quality manager leszel. Igen. Vagy ahogy a banki szférából átvették, quality checker. Na jó, modellezünk egy állásinterjút, hogy megfelelsz-e. Azt például tudod-e, hogy az új-zélandi közszolgálati televízió melyik évben sugározta először nagy sikerű tehetségkutató versenyét, aminek címe Kivi tud. Wow! Akkor ez egy nem. Akkor egyezünk ki egy nemben. Oké. Melyik híres, igen híres, méltán híres, és ezért illene ismerni, új-zélandi telepes szavai voltak a következők? Egy kivis lépés az embernek, egy nagy lépés az emberiségnek. Ez sem megy. Jön még ebből több is? Kapsz egy mentőkérdést. Mi az? Szirénázó autó, ami betegeket szállít. Miről beszélsz? Tudom, hogy nem könnyű. Ketyeg az idő. Mentőautó hogy jön ide? Ez volt a mentő kérdés. Na jól van, mehetsz akkor dolgozni. Hey, hi there. We are looking for Kiwi Pro. Pro Kiwi? Yeah, Pro Yeah, Kiwi. that's us. I'm new. Oh, yeah. Are you Alex? Yeah, I'm Alex. Hi. G'day. Kata. Nice to meet you. Can we do the Yeah, paperwork? yep. Yeah, cool. Kata elkezdett dolgozni, és már is kisütött a nap. Ezt mondják egyébként Új-Zélandról, hogy egy olyan hely, ahol mindössze egy nap alatt a 4 évszak összes időjárás fajtája képviseltetni tudja magát, és szerintem ez erős túlzás, mert gyakorlatilag erre 20 perc bőven elég. Na, Katának tehát találtunk állást, egyébként nekem is valamit, úgyhogy most szaggatok vissza a könyvtárba, mert ott van internet, és akkor el tudom küldeni én is a jelentkezésemet. Ez itt a könyvtár, a wifi-ért nem kell bemenni, mert az kijön magától, valahol itt. Mert hogy ahogy ígértem, akkor most megmutatom, hogy mi az a szuperséges állás, amit Katával találtunk, amire most fogok jelentkezni. Van egy oaklandi cég, aki az ottani közúthálózatnak a minőségét felügyeli. Most egy olyan munkatársat keresnek, aki a járdák útburkolatát ellenőrzi. Na de hogy mi ennek a módja? Az ideális jelentkező legalább 13 év iskolai tanulmányt tud felmutatni, felsőfokú végzettség előnyt jelent. Szükséges, hogy kiváló komputerkezelő készséged legyen, rendelkezz home office-szal, magyarul legyen egy laptopod, rajta egy minél újabb operációs rendszer és internet kapcsolat. Hogyha korábban végeztél már ilyen munkát, az előnyt jelent, de nem kizárók, mert hogy egyébként biztosítanak tréninget. Egy átlagos napod a következőképpen néz ki. Elmész a céges robogóért. Felszereled erre a robogóra a hardware-t, vagyis az ő kis komputerüket, amiket adnak. Utána elmész, ellenőrzöd az utat, a nap végén visszaviszed a robogót és lekapod a hardware-t, majd a saját home office-odról a rögzített adatokat elküldöd nekik e-mailen. Egy kis videót is mellékeltek arról, hogy pontosan hogyan is néz ki ez a munkakör. Mutatom. Itt mész a Verdáddal. Treasury. You cracked 4th grade 2 confirm? Cracked grade 4-2.
látsz egy repedést, bejelented neki, hogy ez hol van és mekkora a mérete, mert hogy ez a kütyű, ami ott van nálad, ez egy ilyen hangfelismerő szoftverrel dolgozik, tehát magyarul te csak lediktálod neki, mint valami titkárnőnek, hogy hol vagy és mit látsz éppen, ő pedig rögzíti. Aztán gurulsz tovább. Újabb repedés, újabb útburkolati hiba, úgyhogy megállsz és diktálsz. Broken 4 confirm. Broken 4. Na, úgyhogy ezt az állást fogom most megpályázni, amihez le kell butítani egy kicsit az önéletrajzomat, tehát ki fogom belőle venni a különböző vezetői vagy középvezetői pozíciókat, és hogy mi a jó abban, hogy napi 8 órában egy robogón ülsz, akinek lediktálod, hogy látok itt a repedést, megsüllyedt az útburkolat, ott egy kicsit rádőlt a fa, szóval ebben mi a biznisz? Ezt rögtön elmondom, csak előbb röviden tekintsük át, hogy mennyibe kerül nekünk Katával az itteni mindennapi élet. Ehhez viszont magyarázni kell, úgyhogy először keresünk egy nagyobb parkolót. Nyilván felvettem a pulcsimat, különben megint megfagyok. Szóval, jöjjön egy kis matek. Méghozzá nézzük meg, hogy körülbelül mibe kerülnek otthon, vagyis Magyarországon a dolgok, és mibe itt, Új-Zélandon. Először is ugye most 198 forintot kell fizetni egy új-zélandi dollárért, de az egyszerűség kedvéért számoljunk 200-zal. Ha Budapesten lakást akarsz bérelni, akkor olyan 30-50 négyzetméteres kis pici egyszobás precókat havi 100-130 ezer forintért már megkaphatsz, plusz ehhez jön hozzá a rezsi, ami általában olyan 10-30 ezer forint között van. Új-Zélandon ezért a pénzért csak egy szobát tudsz bérelni valahol, tehát ott a lakás többi részét ezt meg kell osztanod másokkal. Ez körülbelül olyan 200 dolláros heti béleti díjjal számolható, ez ugye havi 800, vagyis körülbelül 160 ezer forintnak felel meg egy hónapban. Ennek a kis szobának a rezsie átlagosan körülbelül 40 ezer forint egy hónapban, egyébként havi 260 ezerért itt is lehetne saját lakásod. Aztán kenyér, a tosztkenyeret vegyük alapul, mert az az, ami itt is van, és egész biztos, hogy otthon is. Otthon ugye ezek a 6-700 g körüliek olyan 3-500 forintba kerülnek, itt Új-Zélandon pedig 2-3 dollár az átlagár, ez is ugye olyan 4-600 forintnak felel meg, tehát mondhatjuk, hogy ez is nagyjából annyi, mint otthon. Vaj, hogy bonyolultabb legyen a dolog, itt fél kilóval számolok, ez olyan 1200 és akár 2000 forint között lehet otthon. Hangsúlyozom, hogy vajról van szó és nem margarinról. Ugyanezt a vajat Új-Zélandon megvéve 5-8 dollárral, vagyis olyan 1000-1600 forinttal számolhatunk. Az átlagos felvágott árak Magyarországon olyan 2-3 ezer forintos kilogrammonkénti áron számolhatóak, ugyanez Új-Zélandon átlagosan 20 dollár kilónként, ami körülbelül 4000 forintnak felel meg. Ismét kis túlzással mondhatjuk, hogy mondjuk itt kétszer annyiba kerülnek a felvágottak, mint Magyarországon. Sajt. Vegyük az 1 kilós trapistát alapul, ami otthon körülbelül olyan 1200 forintért elérhető. Új-Zélandon ugyanez körülbelül 9 dollár, ami azt jelenti, hogy nagyjából 1800 forint, tehát mondhatjuk, hogy a trapper másfélszer annyiba kerül, mint otthon. Rövidítsük le a dolgot, és vegyünk egy átlagárat, hogyha főzni akarsz, tehát hogyha nem felvágottat, hanem normális húst veszel, a zöldségek, gyümölcsök is kb. 2-3-szor annyiba kerülnek, mint Magyarországon, és akkor most jön a szép rész, a minimálbér, ami Magyarországon jelenleg 127.500 forintnak felel meg. Ez ugye a bruttó összeg, de hát ebből kb. Egy olyan 33,5%-ot még leadózol, ami azt jelenti, hogy 84.800 forintot, felfelé kerekítettem egyébként, 84.800 forintot viszel haza. És mi a helyzet Új-Zélandon? Hogyha havi 160 munkaórával és a minimálbér jelenlegi összegével, vagyis a 15 dollár 75 centtel számolunk, akkor havi szinten ez bruttó 504 ezer forintnak felel meg. Igen ám, de ez a bruttó, ebből még ugye adóznod kell. Nem egészen 12% az adókulcsuk, vagyis amit tisztán hazaviszel, az 444 ezer forintnak felel meg. Gyors fejszámolás és némi kerekítés után ez 5,23-szor annyi, mint Magyarországon. De egyszerűsítsük le ezt is, legyen ez csak egy 5-szörös szorzó. És most nézzük meg még egyszer azt a középső táblát, ahol azt jelöltem, hogy mi hányszor kerül többe Új-Zélandon, mint otthon. Lehet, hogy 2-szer annyit fizetsz a lakásért, de 5-ször annyit keresel. Értem, hogy 25%-kal több a rezsi, de te 400%-kal többet keresel. Na mindegy, menjünk vissza a kocsihoz, mert azért ott is van még egy-két sztori.
Szóval itt van ez az autó. Ez egy 19 éves Toyota Estima. 2500 köbcenti, és mindössze 105 000 kilométer volt benne. Átszámolva körülbelül 900 000 forintért vettük. Ez mondjuk itt is jó vételnek számított, úgyhogy tegyük fel, hogy 1 millió forintba kerül itt egy ilyen. Otthon ilyet nem kapsz, de leginkább azért nem, mert egyébként egyáltalán nem is forgalmazták, viszont megnéztem az otthoni árakat, és ami ehhez hasonló Toyota családi autó, 8 személyes, egyterű, blablabla, ilyen öreget nem is találtam, csak 15 éveset. Logikus, hogy akkor az drágább, viszont nem 2500 köbcenti volt, csak 1.6-os. Tehát akkor valószínűleg olcsóbb, ráadásul nem 105 000 kilométer volt benne, hanem 130 000, ami majdnem 30%-kal több, tehát az autó mégiscsak olcsóbb kéne, hogy legyen. Na és mennyibe került otthon mindez? 1 300 000 forinttól indul. Tehát tegyük fel, hogy ez az autó nem jobb, nem rosszabb, hanem ugyanilyen, csak egyszerűen 30%-kal drágább. Na most, ha megveszed otthon drágábban, akkor azt még ugye át kell érni. Ez az autó 2500 köbcenti, tehát az átírása drágább lenne, mint az 1.6-osnak, úgyhogy induljunk ki abból, hogy ezt akarom otthon átírni a nevembe. A mostani árak mellett ez 87 000 forintba kerül. És mennyibe került az átírás Új-Zélandon? Várom a tippeket. Mondhatom? $9, vagyis körülbelül 1800 forint. Tudod, ők azok a srácok, akik 5-ször annyit keresnek. Igazából 5,23-szor, de legyen csak 5-szörös. Hát így. És akkor még mindig adott a kérdés, hogy ugye miért is jelentkezem én egy olyan árásra, amihez le kell butítani az önéletrajzomat, és nagyon drukkolok azért, hogy napi 8 órában egy robogón ülve nézhessem, hogy van-e repedés a járdán. Mert ők a minimálbér másfélszeresét ígérik, ami azt jelenti, hogy körülbelül 705 000 forintot kapnék készhez. Úgyhogy légy szíves, drukkoljatok, mert most összesen $500 van Katával közösen, amit fogalmunk sincs, hogy meddig kéne beosztani. A szingapúri sztorit most nem folytatom, mert idő van, mennünk kell vissza Katáért, pedig az is egy igen tanulságos történet. Ezzel folytatjuk legközelebb. Szevasz, tesó!